Üdvözlök még egyszer mindenkit. Folytatjuk, ahol abba hagytuk. Na, egy kicsit visszanéztem az előző live-ot, nagyon recsegett, úgyhogy meghallgatom, hogy most milyen. Elvileg jó. Jó van akkor. Na most hallottatok, most duplán hallottatok engem is, de így volt a biztos. Na, semmit nem csináltam, csak mentettem a játékban. Most úgy látom, hogy jött egy küldetésünk valahova, ami a World Mapre szól. Mint láthatjátok, itt voltunk már, ez itt Hogwarts. Ott van Roxford. Térkép. Ez még mindig az. Tehát, ja. Nagy. Őszinte legyek, nagy. És ha jól emlékszem, akkor most oda kell majd mennünk, mert hogy ott kívánta, hogy lesz egy küldetésünk. Ugyanis akkor most nyílik meg igazából a kinti világ. Egy pillanatot kérek, már is megnézem a nem. Először is itt kell azt hiszem nézelődnöm, hogy jött-e üzenet. Nem jött üzenet. Azt várom, hogy legyen seprünk. Az lenne a legjobb, ha már lenne seprünk. De még nincsen seprünk. Jó. Herbology class. Experianus. Dodge, rolling, scast, incadion enemies. Jó, ezeket gondolom így majd megtanuljuk, vagy majd nem tudom. Hát nézzétek, igazából szerintem menjünk oda, mert az megint egy ilyen spell specifikus cucc lesz. Kombózni meg ilyenek. Tudjátok, csak a szokásos. Közben újra leosztom a elnézést, csak ilyenkor még leszoktam osztani a kötelező dolgokat. Annak a 3-4 embernek, aki hát ha nézi, hát ha nem. Na. Akartam, hogy a követbe menjünk át, és akkor jelöljük is ki ezt a Lukán gyereket. Mint mellékületés. Szerintem a tréninggel kell. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Yes. That would be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Itt van egy olyanunk. Incendio. Leviosa. That's it! Incendio. Good one!
Incendio. Leviosa. Incendio. Ezt azért jegyezze meg az, aki Nicely done. ráért. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Tudjátok, ez egy kicsit gyakoroljuk a spelleket. Ilyenek. 12-esek lett. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all Gotta get comes this ball down short. to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it Ebből all. rakhattak volna még bele, Ready vagy for a shot fizet at glory? a gyakorlásnak. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Na, 3 griffandéles, meg egy ugrabugos. Ugri-bugri. Igen, most mutatja meg, hogy... Oké. Incendio. Leviosa. Mind the one. Leviosa. Incendio. Confringo. Leviosa. There goes my way. Incendio. Protego. Griffünk egyen. Leviosa. Come on. That's all you've got? Incendio. Accio. Catarina. Leviosa. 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 You're better than that. Confringo. Accio. Incendio. Leviosa. Diktindót akarom amúgy megerősen megtanulni, mert az egy királytámadó spell. Big hits that round. What a victory! You've won the tournament! I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Görögöktől. Wonder how my Görögöknél ability még az plants are doing. Nikkei I volt, haven't tended them in de ő ages. a Nike. Nikkei, és onnan latinosították Victorira, és utána lett Victory. Most akkor tanultunk egy kis újdonságot, tudjátok. De menjünk növénytanórára, és át is fogunk öltözni, mert szerintem ezt a ruhát így kinéztem magamnak már a videó előtt, vagy a live előtt, hogy ez a ruha ez szerintem jól áll a karakternek, de majd mindjárt megnézzük. Nyilván köpeny nélkül áll jól a karakternek. I've always said that travel broadens the... Gyerekek, szerintem most egy darabig ebbe a ruhába fogunk menni, úgyis ilyen nyári idő számítás van, de ha esetleg fázna a karakter, akkor felvehetünk egy sálat is hozzá. De szerintem most egy darabig ebbe fogunk menni. Ez nem illik kesztyűmű, nem igazán.
ezeket a kesztyűket én nem nagyon tudom mire vélni, tehát hogy tök jól néznek ki meg minden, de nekem annyira furán hatnak. Mindegy. Most így fogunk kinézni. Egy darabig, aztán majd meglátjuk. Közben a mellékületes is elkészült. High Collection. Befelejtettem fölvenni. Méghozzá egy újabb kesztyű készült el. Újabb csodálatos kesztyű, ami ez. Tehát olyan, mint ez, csak hangálva. Off on another adventure, are we? Na, gyógynövénytanóra Bimban professzorral, aki itt nem Bimban professzor, hanem... Hát, ja. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Sebastian Do mindenhol look ott van, forward to ne growing aggódjatok. together. Minden órán is. Jó, How mondjuk egy osztályba thrilling this járunk, is to have everyone back folyamban together járunk, és again. mardakárosok vagyunk mindeket. This year will be filled with enchantment kell, hogy and legyen, csak excitement, but the vicces. most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Jó. Azt hiszem az lesz Let's see if a... we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, Deal. shall we? First, let's protect our ears. Ja, ezt tudom melyik. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Felkészültetek? Szerintem most pont ne legyen rajtatok a fülhallgató, vagy nem tudom. Tehát, hogy... 3, 2, 1. Quickly! Place your mandrake in the new pot and pack out the soil! Jól, mennyit hallottunk belőle? Semmit. Apám. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting table. I wonder if hippogriffs like knock. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Az igazság, hogy vannak ilyen... Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems Vannak you're ilyen already taking to herbology like a mandrake to spellek? fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Vannak ilyen... Let us find you some seeds. segédeszközök I a already have some, játékban. Professor. Nem Picked them up in Hogsmeade. You've visited spellekre the magic gondoltam. neep. Tehát vannak segédeszközök a Wonderful. játékban, mint A például... prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle. Látjátok? Ilyet ma vettünk fel. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class.
ezt megtanultuk létrehozni, ez 10 percig Well done! Once it can be harvested, your destiny will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. Brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. No. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Nem nagyon Go on, foglalkoztam a grab a sráccal. few. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Jó, elvileg megvan. Kiválasszuk ezt. A toppal eldobjuk. Look at that. Onnantól Chomp kezdve anything they can get their ez mouths a on. káposzta Mum planted some in her garden last year to számolja keep az the gnomes out. ellenfeleinket. Did save her the denoming, I'm but they left sorry. her honking daffodils What in do I need to tatters. do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Most menjünk az ajtón keresztül. Revelio. Van valami csilingelő cucc, azt akarnám megkeresni. Már előzőleg se találtam. Igaz? And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Elvileg az enyémnek még kell 6 perc. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. But those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my Nem fogjuk megvárni, szerintem.
Nézzük, milyen küldetéseink vannak, azt maximum visszatérünk ide. Látjátok, dodge-olnunk kell még 4-et. Ez nem érdekel minket. Akkor viszont menjünk ide, ahova írta a játék, hogy ki kell mennünk a kastélyon kívülre. Rámegyünk a Hogwarts térképre, és szerintem itt valahol van egy gyors utazási pontunk, ami ide vezet. Kevesebbet kell ilyen sétálnunk, tudjátok. A kastélyon kívül amúgy fogok használni gyors utazási pontot sűrűn, de a kastélyon belül meg ilyen kisebb távokra igazából nem látom értelmét, és kastélyon kívül is csak addig használok gyors utazási pontot, amíg nincsen seprünk. Ha lesz seprünk, akkor már nyilván nem fogok használni, mert szerintem annyira nem kell. Szóval azon gondolkodtam, hogy ha így felrakok egy köpenyt, akkor az mégis hogy áll? Ez a köpeny, ami... Na mindegy, egyelőre szinten nem kell, a sávot leveszem. De azon is gondolkodtam azon, hogy így kéne mászkálni, és akkor ez ilyen uniform is, de igazából tetszik ez a vidékies ruházat, és úgy mondjam. Nézzük meg, hogy kaptunk-e valami jó sapkát hozzá. Ez ilyen virágos, ebben is virág van. Hát nem. Itt egy új quest. Oké, jött egy új quest. A poti főzés. Ezt is meg fogjuk csinálni, csak előbb meg akarom csinálni most már ezt a követést, már elindultunk. Revelio. Hopp, egy új... szemüveg, ami jobb, mint ami most van, de csak később lesz elérhető. This could prove dangerous if... Revelio. Kicsit fura amúgy a futás animáció, nem tudom ti, hogy vagytok vele. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I am well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? De ott se voltál, miért kérdezősködsz? I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili Land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped.
Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. How nice to see you, my young friend. I beg your Revelio. How dare you threaten me? What's going on here? I never thought Ramrock's loyalists would go this far. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Feel like me. I'll watch the light go out of your eyes. I'm not going anywhere. Tell Rookwood to find me himself. You're no match for me. You will pay for your... How embarrassing! Stop her! Elkészült a challenge. Perfect volt. What on earth just happened? I've never been accosted in Revelio. such a manner. And so close to Hogwarts. Hát ez jó volt. Kaptunk egy új ilyen markolatrészt. Maradjon ez egyelőre. Viszont jött itt egy új combat challenge. Még le kell győznöm 5 sötét varázslót. Akkor nem csak az érkezett, hanem ez is. Jó. Meg teljesítem kell ezeket a challenge-eket. Collectible-t azt igazából nem nézem meg, mert felesleges. Itt a küldetések, jobb. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they Nem return. dodgyoltam. Elfelejtettem, hogy nem dodgyoltam. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Merlinnek az életét. Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas.
I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars. Revelio. As well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? Merlin's beard! The flames make the fire sink. Volt valami sorrend, amit nem figyeltem, de sikerült mielőtt elsüllyedtek volna a szimbólumok. What a day! I can hardly believe it. Az a lényeg, hogy ezekkel a I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? Tudjuk fejleszteni I must review my notes. hordozható I may have tömeget, ha missed jól something. értettem. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Csináljuk meg az itteni mellékküldetések egy részét szerintem. Szintet léptünk. Volt valami, amit föl tudtunk venni, igen, szemből. Nekem ez a... Ez volt az, amit most voltunk. Jó, a többi helyen nem volt semmilyen, ami lényegében jobb lett volna. Majd mindjárt eladjuk őket. Beseech you for some assistance. Hello? Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it,
I may be able to bring my father some peace. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Van ott egy lény, amivel nem akarok megfőzni, azért viszem egy kicsit úgy kijebb. Végül is. This must be where the Pinch-Smedley family astrolabe is. Kesztyű. Úgyhogy ezeket a fehér foltokat kell figyelni. Látok kettőt, vagy hármat. Ha más nem is volt jó, tárgygyűjtés legyen. Küldetés. Ó, és akkor most vissza. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Kaptunk potion, most már van 14 potionünk. Összesen 25 potion lehet nálunk, ha jól emlékszem. Viszont arányilag jók vagyunk már. Nézzük, miket vettünk föl. Ez egy jobb kesztyű. Ez majd egy jobb szemüveg lesz, mint ami most van. Ez egy jobb sapka, mint ami most van. Egy sál. És még valamit felvettünk, nem? Nem. Ezeket tüntessük el. Trust you didn't find the dive too terribly difficult. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me, and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Jó, ez most. Kaptunk egy maszkot is. Így ilyen pillangós maszk. Ami itt van. Bocs, Shelly maszk. Elnézést. Kaptunk egy ilyen napszemüveget, de ez ilyen... Majd a szinteket lépünk. Itt.
Itt akartam még megnézni. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Nála tudunk eladni. Úgyhogy akkor beszélünk. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Jó. What do you have for sale? Adjunk el. What can I help you with today? Nagyon venni nem akarok tőle semmi. I'll have no trouble selling this. Thank you. De ha nem adok el, akkor egy idő után problémáim lesznek a tárolással. Nem adjuk el, mert az jobb, mint ami most van. I hope to see you again sometime. Revelio. Wonder who lives here. Kaptunk egy új markolatot. Lehet, hogy előtt körbe kell. Mindegy, még itt felül még el tudunk adni. Revelio. Téged felhasználható. Jó, akkor ott maradsz. Azt mondom, mindent adjuk lehet venni. Revelio. Ez meg, ha jól látom, lakat mögött van. Azokat nem fogjuk kivenni. I never thought Ramrock's loyalists would go. Nézzük, miket kaptunk. Mordekáros kabátka nadrággal együtt, ami lehet, hogy ezt fogjuk hordani most. Örülök, hogy végre kaptunk valamit, ami mordekáros és nem szoknyás, de maradjunk ennél egyelőre. Sapka. Igen. Kesztyűt akartam. Kesztyű nem jobb, mint ami most van, de kinézetben se tetszik, jó, akkor mindegy. És akkor ide kaptunk ezt, ami hát még mindig maradjunk ennél az egyszerűnél. Collectible. Így van, és akkor ezzel tudjuk növelni a ládát, a tárolható mennyiséget, tudjátok. Jó. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? Adjunk el. What do you have for sale? What can I help you with today? I hope to see you again sometime. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Yeah. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances.
Elnézést. Elzsibbasztottam a lábat, azt nem éreztem hogy mibe akadt bele. Pillanat. Itt vagyok. Csak egy pillanatra kimozdítottam a kábelt a monitorból. After what Van Hog did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to her honor. Monitor nélkül játszak. Az ilyen küldetéseknek, hogy őszinte legyek, nem örülök. Amikor így menjél be 500 méter a sötét erdőben. Maradjunk az útvonalon. És akkor hát, ha nem történik semmi probléma. Revelio. Past the ruins. I'm on the right track. Hawk. Incendio. Levioso. Shame you're so foul. Hát én is így vagyok velem. És még lesznek. Ami egy kicsit nekem csalódás, hogy a Harry Potter világában Hagrid volt az, aki betereptette a pókokat, szégyelje magát. A világban. És this must be it. Ilyen alapon nem kéne, hogy itt legyenek. Looks as if there's more than one way to enter. You should know better than that by now. We've all told you before, and look what happens when you don't listen. Arn will regret not joining us. If he doesn't come round now, he'll be made even more of an example. You should have killed that traitor. What does it tell us? What I wouldn't give for a cup of mushroom tea. Revelio. Úgy kéne, hogy két Instant Magic-kel elindulni. Seems quiet. Too quiet, if you ask me. Teljesen idősz a szélére. One less human to worry about. Ooh, this shouldn't take long. How many of you are there? Oh, jöttek még.
You won't survive! Easily diverted. Leviosa! A miss! You think this is funny? Megvan a Are you quite finished? And utterly finished? Egyszerűbben fogom intézni. That was quite something. Now, to Freon's carts. Fogjuk rá, hogy ez egyszerű volt. Revelio! Ezt is találjuk meg a ládákat. What do you have in store for me this time? Hasonló. Oda föl fogok menni. Maradj itt. Nem láttam, hogy ugrani. Revelio. Quite an enchantment. The carts are returning to Arn. Gondolom a kocsik visszamennek automatikusan a emberünkhöz, aki adta a küldetést. Revelio! Jó. És már csak körbenéztem, még ezt akarom megcsinálni. Igen. Akkor van itt egy olyan... Igen, ide. Egy meg. Revelio! Még egy. Vagytok. Oké, helyreálltak. Valahol van még. Meggombolom, jó. Annyira nem érdekel. És nektek hol a cuccotok? Úgy se lehet összönni. Jó. Megvan. Incendio! Accio! Értek valami? Jó. That's that. Megvan. Elvileg most már több valamennyivel a férőhelyem. Azt hiszem 2-vel, 4-jel, esetleg 6-szal, mindjárt megnézem. És 20. Nézzük meg ezeket a ruhákat. Ez ugyanaz, ami nekem van, csak más színnel, úgy ez is tetszik. Ez pedig... Ez se rossz, az ugye egy pálcatartó akar lenni. Fura ez a
nadrág, de ezt most lehet, hogy akkor magunkon tartjuk. Nem ez a legjobb, hanem ez a legjobb. Ez meg egy Griffendi szép volt. Mardekáros csapatkapitányi vagy Quidditch játékosi ruházat. Tudjátok, mit akarok mondani? Remélem. Csak kíváncsi voltam. Viszont lehet, hogy ezt a kesztyűt akkor erre már fölveszem. Mert ez még úgy megy is hozzá ez a barnához. Úgyis megvolt a dodge, meg az ilyenek. Úgyhogy egy újabb küldetéshez tudunk most oda menni, majd nem sokára. Seems a pleasant enough little place. If you're here for my wares... Arn, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. The ones I faced. Oh, I'm glad. Perhaps. What a nice idea, Arn. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. Jó. Ezzel meg vagyunk. Kaptunk egy sisakot, úgy látom. Collectibles, nézzük meg. Igen. Igen. Ez győzzük le pókokat, meg ilyenek. Explosion. 20 volt, most majd 6 Merlin cuccot kell megszereznünk, de mindjárt meg is nézzük, hogy ezzel hogy állunk. Illetve 24, látjátok? 24. Előbb 20 volt, most már 24. Illetve azt akartam megnézni. Kaptunk egy sisakot. Yep, kaptunk egy sisakot. Sosem fogjuk hordani. Valószínűleg. Mert még ezbe a kombinációba látnák fantáziát, de nem. Erre akartam még megnézni, hogyha felveszek egy köpenyt, hogy nézek ki. Úgy. Hát, hogy nincs. Még adja. Viszont ha még itt vagyunk, akkor gyorsan ott is írta, hogy 4 cuccot, 4 cuccal többet tudok magammal venni, yeah. Hello, Mr. Semi. Most nem érdekel, mert tényleg át lehet. What do you have to say? What can I help you with today? Eladható. Adjuk el. Ez pedig még nem. I hope to see you again sometime. Nem, még jól jöhet. És akkor nézzük meg a küldetésünket. És meg tudjuk tanulni az Experianust, szerintem az is lesz a következő. Hogy megtanuljuk az Experianust. Illetve akkor már valószínűleg menjünk ez közel. Mert most nyilván kint vagyunk, beteleportálok azért. I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Nyomjam meg az M-et. De vegyük fel a köpenyt, hogy azért lássák, hogy
kifiaborjai vagyunk. Esetleg így, és akkor nem annyira feltűnő, hogy milyen köpeny is van rajta. Tudjátok, mint hogy előre legyen így. F-fel wait. Cutscene. Az Experianus a Pilatus magyar verziója hallottak, mármint pontfordítva. Megtanuljuk el a fegyverző bívályt, ami egy jó bívály. De tényleg jó bívály. Kár, hogy mi ezekben a videókban mi nem vagyunk benne. I hope you were able to take care of everything I had asked. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Jó. Most használni fogjuk. Megmondom miért. A jelen pillanatban támadó questem, spellem, annyit tud, hogy ugye tüzet tudok lövelni egy kis területre. Az Experianusszal meg talán, de csak talán, mivel ez egy messzire elhatoló támadás, ezért több értelmét látom, hogy használjam. Hopp. Itt egy kulcs. És te hova mész? Handy resource indeed, your field guide. Találtunk egy újabb token. Itt is hallottam most az előbb valamit. Jó, menjünk tovább. Itt. És lesz egy kulcs. Valahol van itt egy kulcs. Revelio. Nézzétek, ott van lent. Ott. Wouldn't there be Aurors or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow. Nem. Ez tartozik, ez lentihez tartozik. Akkor csak láttam még egyet. Jó, akkor menjünk vissza oda, mert az viszont érdekel.
last time I... Revelio. Expelliarmus! Pillanat. Incendio! Here. Jobb. It's a relief to finally have an Revelio. Wind Witches is my favorite. At least I get to see all the brooms. Ott a kulcs. Te hova mész? It's time to throw it. Oké, megvan a... mit kerestem. Excellent! Na, és akkor poti főzésre. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Most megtanulunk potion-t csinálni. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a... Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Nem segítek neked. Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark.
I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather, as you'll already be in Sharp's. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Nem segítek, bocs. I've enough to worry about collecting the ingredients he wants me to get. Jó lenne segíteni, I'm de afraid I nincs can't help értelme, you. mert I understand. I'll sort something else out. a vízlikkel csak a probléma van. Remember, precision is key when brewing potions. Revelio. Sűrűen kellett. Ez. A well-prepared witch or wizard always has a few potions on hand. Revelio. Valahol van itt egy ilyen... Más nem láttam. Should you chop the Didney or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Endurance potion kell csinálnunk. And now we add the mallow sweet, and... Közben valami köpenyt fölvettem, amire kíváncsi vagyok, hogy néz ki. Fölvegyük. Olyan, mint ez. Másabb az elrendezése. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah! Get it! Dragon tongue! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Új potion-t gyártani, mert nincs is se tettünk hozzá. I brewed an Edorus potion as you asked, Professor. Glad you managed to stay on task. Not every class is so eventful. I saw Mr. Weasley speaking with you earlier. He can be quite persuasive. Glad you managed to resist. You've done well today. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. And you can keep that Fwooper feather. This time. That'll be all. Igen, mert elvettük azt a madártollat is. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Jó, ott főző óránk meg My volt. robes are going to reap from Gareth's inspiration for the rest of the term. Revelio. És nézzük meg, milyen küldetéseink vannak. Jó, még semmi. Várnunk kell egy kicsit. Off on another adventure, are we? Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to.
especially Professor Black. Erre a költésre abszolút nem emlékszem. Igen, ezt fogom egy pár közelebb kell menni. Fogom még egy pár ilyeneket. Ezek is tekárt is adnak. Azt nem tudjuk még kinyitni, megvan valami. Hát jó. Revelio. Jó. Scrope? Who is Scrope? Nincs meg ez a küldetés. De ezért izgalmas. Revelio. Revelio. Ezt le tudjuk onnan. Tudjuk egy minimálisan mozgatni. Pumpkins. Ah, I think I know just the place. Közben nézzük meg, milyen küldetésünk vannak még ezen kívül. Semmi. Érdekes. Vannak olyan küldetések, amiket nem biztos, hogy megcsináltam előzőleg. Miatt vannak újak. De az is lehet, hogy ez specifikusan Slytherin mardekáros küldetések. Down to the water's edge. This had better not be a trick. Hopp, az magas. Nem baj. Revelio. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster.
Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Kaptunk pirítóst. Kettőt is. Revelio. Ó! Te megleptél. Beszélem az a kíványban nálam jövőzenyében. Hasznos is lenne. Elintéztük. Jön még egy. Úgy érzem. Pillanatot kérek. Experience-ra nem tudom, hogy mennyire megyek vele. Valószínűleg semmire, de legalább. Úgy látom, hogy az egyéb spellek nem számít. Lehet, hogy vételesen. Baj, de nem akartam lejönni. Látom, hogy ott van a... Elnézést, nagyon koncentrálok. Utolsó egy porkapással kvázi. Fú, ez meleg volt. Fölvettem volna már egy ideje, mert segített volna egy minimálisat. Collectible. Kivesszük, már megkaptuk, azt majd későbbiekben lesz igazából fontos. Revelio. Lehet majd későbbiekben transmogolni a ruhákat, és oda be lehet állítani. Plusz védelemnek ezeken a dobéken. Specifikusan, ha tudod mi kellene fogsz menni, akkor be tudod állítani.
need a piece of toast. I suppose that's where it goes. Az igen. Igen, ez kimondottan Mardakár küldetéseknek tűnik. Király. Akartam itt... akartam... mindegy. Valamit akartam csinálni, de már nem emlékszem, hogy pontosan mit. Could it be? A visitor? Ah. Ooh. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages? I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Revelio. Ez is olyan, hogy erdő, híd, valami... Jó. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Az a kérdésem, hogyha... Ugye itt most megkaptuk ezt is. Mindegy. És maradjunk annyiba, hogy menjünk vissza a szkópot. És meglátjuk, hogy az egyik legutálatosabb küldetéseim egyike következik. Lehet, hogy csak szenvedni is fogok. És nem azért, mert nehéz. Azért meg utálom. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollina's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Okay. Quest complete.
Gyorsan összeszedtük. Revelio. Jó. És itt tűzjel van. Feltételezem. Incendio. Jó. Revelio. There's not. Nem látok itt ellenséget. Ez egy újabb köpeny lesz. Jobb, mint ami most van, és ebből lesz egy ilyen aranyszegély. Hát jó. Location to map. Most oda elmegyünk. Jaj, gyerekek! What are you up to now? Revelio. Ugye varangy, ott pókháló, akkor valószínűleg pókok vannak, amit nem is meglepő, hiszen ez a sűrű sötét erdő. Ezt a kempet lehet, hogy meglátogatjuk előtte, mielőtt mennénk. Nem. Még nem vettél részre. If I wanted this little excitement, I'd have a job at a bank. Az most a duel féti, hogy ne vegyenek észre. Elég nehéz, mert pont, hogy úgy állnak be, hogy tehát vagy, jó. És háttal vagy. Egyíteni lehet az ellenfeleket, ha háttal vannak. És lopakok. Az egy nem rossz cucc. Ide is benézek. I should investigate.
Sosem merüljetek le egy örvénybe. Amúgy baleset veszélyes. Inkább fulladás veszélyes. Megnézem, mit kaptunk. Ez ugyanolyan, mint ami korábban volt. Hiszem ez. Ja, csak ez ilyen kékesebb. Igazából ez nekem jobban tetszik. Ezt felveszünk egy csukját. Itt is kaptunk valamit. 2 darab. És felveszünk. And where did I set my traps? Focus, Totalis. Challenge-t nézzük meg. Ez szerintem a Combat Challenge-be elkészült valami. Így van. Sárkány cucc készült el, meg farkas immunitásos cucc is elkészült. Megkaptunk egy sálat. Ezt a kabátot kaptuk most. Fölvegyük. A ruhához. Rendben. Revelio. Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Where's the combat? Tetszik. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Csak a köpenyes cuccokat jobban szeretem, de amúgy tetszik ez a kabát. Jó, és azt akartam beállítani, hogy rakjunk föl a sálat, és kivételesen rakjunk föl egy ilyen maszkot. Nem, nem kell maszk. Szerintem a sál se kell. Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall, Revelio. And, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Mentünk.
Save game. Tab hosszan. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Az baj, hogy se rendes támadásom nincs, se semmim, és ez miatt egy kicsit kitörő. Tehát legutóbb is ez volt. Szerintem ha elolvastátok, hogy mi volt azon a táblán, meg azon a táblán, akkor rájöttek, hogy milyen bajaim vannak ezzel kapcsolatosan. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Úgyhogy kerülök. Ott oldalt már voltak. Nothing to do now but keep going. Próbálom őket kikerülni, amennyire lehetséges. Nem valóan semmi értelme, hogy amúgy lopakodom. Azt a kettőt a természetesen meg. Huszasok, meg 22-esek. Értelek? The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Revelio. Az experience legyen itt. 4. 4. Meg erre is szükségem lesz. Akkor így. Őszinte legyek, a Something oddly solemn about this place. játékokban nem igazán Such regal creatures, értem, hogy stags. miért kell erőltetni a pókok jelenlétét. Még igazából hasznos. There it is, just as Jackdaw described. Revelio. Incendio. Revelio. Nincs más egyéb, igaz? Nem, nincs. Intramuros. Jó, itt most jönnek még goblinok. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. But No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Revelio. A pókok tanyájára. Csak azért, mert miért ne. És szerintem szintet is léptünk az előbb. Idegesítő, de nincs más lehetőség, mert ez főküldetés. I wonder how big this place is. Revelio. Impressive.
sokat szitkozottam ezért ez a rész miatt amúgy. Úgyhogy eddig békésen játszottam, most valószínűleg szitkozódom. A valószínűleget értsd úgy, hogy... Revelio. Ezért! Fú, faszom. I wonder if any of my spells will help me through this. Revelio. Ja. Ide jöttél, szégyeld magad! Revelio. Arra kell menni, meg van valami gyűjthető cucc. If I could summon that platform to me, I could likely get on it. Revelio. Nem néztem körbe. Accio. Revelio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Egy újabb felső. Amit nagyon gyorsan felveszünk. Pont ugyanolyan, mint ami most transmogoltam, tudjátok, tehát... Jöttök is, vagy csak lemásztok? Jöttök, jó. Hát van még csak más, és nem érdemes megzavarni. Kivéve amelyik úgy jönnek. Te meg itt vagy mögöttem, tudom, láttam. Térképen. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Még nem állt össze, majd az utolsónál fog összeállni. Revelio. Legnagyobb örömömre. Hozzáteszem. Mentünk, mert itt tudom mi lesz. Faszért mentek, már nincs értelme. Futi, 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 futi van. Semmi nem állít meg, futi van. Gyere, nézz körbe. Hozzászoktam, hogy a kettesen van a húzás. Ezt már felejtettem, hogy átállítottam. An untouched chest.
Jackdaw wasn't very thorough in his... Mi a retek? Ja, hogy kerámia maszk. Hát... maradjunk a szemüvegnél, jó? Revelio. Látom, hogy ott is van egy láda, nem tudom, hogy érdemes-e oda elkapcsolni. Incendio. Accio. Viszont fixen tudom, hogy rám fognak jönni. És ha már sajnos választanom kell, akkor rohadjak meg. Van még, jön még. Incendio. Igen, ezek is. Incendio. Hagyjál már békén. Revelio. Mondom, akit most zavar a nyelvezetem, 1000 bocsánat. Arachnofóbiával nem a legjobb olyan játékkal játszani, ami tele van pókokkal. Not a headless skeleton in sight. Ne haragudjatok. But I may as well help myself to this. Ez most egy ilyen rész lesz. Előre is elnézést. Lesz itt majd egy új sapka. Most nem vettem fel. Már nem emlékszem. Revelio. There it is. The bridge. It's almost complete. More spiders. These can't be what the headed Richard Jackdaw. Incendio. Rontottam. Akarom gyűjteni ezeket, mert... Incendio. Incendio, mert annyira ratyi. Most jön a kedvencem. 2 is. Egyet el tudtam ütézni, a másikat le kell győzni. Nyilván mögöttem is kell, hogy legyenek. Mondom, nem nehéz legyőzni őket. Utálom őket legyőzni. Nekem ez az egyetlen bajom, hogy utálom őket legyőzni. És direkt most nem csináltam meg a challenge-et se, mert védjem le. Az azt jelenti, hogy magam közelébe kell engednem őket. És védjem le őket. Azt hiszem, hogy átmegyek, már nincs több. Azt hiszem. Tehát most lehet, hogy egy pár gyűjtögethető tárgyat kihagytam megírni. I must be getting closer to Jackdaw's remains. And those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Itt van Jackdaw.
Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Incendio! Accio! Igen, átalakítjuk a spelleinket. De most már jók vagyunk. Lesz majd egy támadó, egy ütes támadó szintén ilyen együlővető, mint az Expelliarmus. Egyből egyet el tudunk intézni egy ütéssel. Lehet jön a másik. That's unnerving. What's happening? I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Where am I? Revelio. Oh no. The room is starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Érdemre a kapcsot túltottunk rajta. Can it be? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate.
I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Igen. Most jön az, amit igazából nem akarok, mert vannak itt talentek, mint látható, és amondó vagyok, Experience például lehetne egy kicsit erősíteni. Még ezt megtanulhatom. Tehát ezt meg ezt a stiltet, mert elég sokszor kell stiltelnem. A potionoknél pedig igazából én nem nagyon látom értelmét. Lesznek majd képességek, amikre rá akarok menni. Az Experience az egy nagyon jó képesség, és azt fogom használni. De ezen kívül van itt Enduring, Imperio, Crucio, Cruciper, Avada Kedavra. Meg itt is lesz, igazából ezt a Diffindót akarom majd itt kifejleszteni. Meg a... Hát... Őszinte legyek... A Diffindó ebből a kategóriából. Úgyhogy a többit azt félreraktuk. Nem tudom, hogy vettük le. Kiderül amúgy, hogy ez a chamber, map chamber, térképész szoba, ez amúgy hol van. De gondolom sejtek a Roxforth alatt. Ja, nem érnek. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? És kaptunk ide egy fesztragalt is. Revelio. Nem. Te nem adod magad egy kicsit. De ha így megyek... Szabad meg lehet. Revelio. Úgy most nincsen még semmi. Igen, ezt küldetést félig fej nélküli nicken keresztem. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Revelio. Ott a kulcsa. Gyere. Kinyitjuk a szekrényt. You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Revelio. Expelliarmus! Levioso. Revelio. Hogy megyek itt át? Biztos van valami ajtónyitó bíbáj. Ez level 1-es. Jó, ezt majd ki fogjuk nyitni, csak ne felejtsük el, hogy ide fel akarok majd jönni akkor. Ez már level 2-es. Level 1-es. Revelio. Ó, mész kulcsocska.
Revelio. Ezt hittem. Revelio. Revelio. Is egy. Ez gyűlik. Nem tudom, hányadik ezt tudom össze, de... Revelio. Ja. Hopp. Még akkor lopakodva. Revelio. Ó, ide jutottunk ki. Lakatos láda. Revelio. Az a baj, hogy nem tudjuk mozgatni, mert ahhoz a kell Leviosa kell. Szerintem. Megállsz. One up, one to go. Várjál, mert van Revelio. ezek szerint. Levioso. Accio. Az a baj, hogy azt nem tudjuk úgy föntről... Levioso. Accio.
kell a Guardian lejózat, mindegy. Quest. Repülünk! Ezt mindenféleképpen. Használnom kell, és létre kell hoznom egy Focus Potion-t, meg egy Stamina and Exurant Potion-t is. Jó, először is repülünk. Tehát, hogy azt egyértelművé teszik, hogy az király dolog. És teleportálok már nem tudom, hogy hol vagyok. Everybody grab a broom, and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Itt vagyok, csak a feleségem hívott, hogy nem sokára jön. Aztán... Ki kellett vennem. Na, a kedvencem a repülés a játékban. Ground yourself at once. Adták mondjuk egy tűzvillámot, hogy egy 2000-es, de Good. igazából... Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. Wish I had my The own brooms are school property. I want them returned in I think one I'm getting piece. the hang of this. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a... What a view! Hello! Nice day for a Látom, bukott a flight! köpeny. Hát látszik a másik ruha. Made it. Did anyone Lehet, else? hogy javítjuk. És erre a kis időre. Ja igen, vannak most már ilyen köpenyeink. Később fontos lesz. De átmenetileg azt most így lecseréltük. Ez nem jobb, mint ami most van. Lehet, hogy majd jobb lesz, tehát előre be kell érni ezt. Szintén bugas.
Hát jó. Most így repülés közben egy kicsit bugos a cucc. Igen, a fókusz miatt megkaptuk a páncélzatunkat. The old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as the first year. Folyamatosan mész gyorsan, viszont oda kell figyelni és le kell állítani, amikor nem akarod. Majd lesz egy olyan, hogy a balklikát tudunk gyorsítani. Our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. That wasn't too bad. Oh, well done! Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Az egy kicsit idegesítő a repülésbe, hogy nem tudsz közben... De körbe Nice to get above it all, isn't it? Lefelé, fölfelé nem. Van egy sík látóköröd. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough! Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit, those views were worth it. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom.
Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Lehet venni seprőt, az a lényeg. Most ugye még nincsen seprőnk. Hiába volt meg az oktatás, most nincsen seprőnk, de lehet venni seprőt. És fogunk is. Megnézzük ezt, hogy néz ki. Ez a ruházat. Ez se rossz igazából. Ehhez ez challenges. Quest. Kaptunk már egy ilyet, meg egy köpenyt. Legendary cap, legendary gloves. Megnézzük, hogy úgy milyen az egész. Ehhez még kapunk egy maszkot, meg biztos vagyok benne, hogy egy sálat is. Hát, az a baj, hogy... Gyerekek, nem is néz ki olyan rosszul. Amúgy kíváncsi vagyok, hogy így mardekáros ruhába. Amúgy? Mardekáros köpenyben. Quest. Csinálunk el egy Focus Potion-t, meg egy Endurance Potion-t, ami annyit jelent, hogy el fogom menni Rocksmith-ba. Na, 16. Nem lett meg a 16. De... És most minket annyira nem érdekel. Itt a Quidwitch. Set away. És megnézzük, hogy mit tudunk venni. Sometimes it seems all rosy. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Good day to you. I require assistance with a delivery and thought you might be interested. Please visit me at J. Pippin's Potions if you'd like to earn a few coins. Ja. Tudunk egy új köpenyt. Best. Confirgo. Evenzo. Ó, ez a... Oké. Oké. Értem én. Amúgy már 8 megvan ebből. Ezt tudjuk ezután csinálni. Jött egy-két levelem is. Jó.
talentek nem érdekelnek fel pillanat. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London. And I've only just returned. Thankfully, with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps, too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around, thank you. What are we looking for today? Na, azt fogjuk That csinálni, item is hogy of the highest megnézzük quality. őket, hogy melyik lenne a legideálisabb. Igen, ennek van egy ilyen kis That item is of the highest quality. Tetszik. Hát nézzétek, magam elvében beszélek, hogy nekem igazából ez nagyon tetszik, ez a saprű, legutóbb is ezt használtam. That item is of the highest quality. Főleg emiatt a 10-es, illetve a dekorációi nagyon jók, tehát hogy valószínűleg most ezt fogjuk akkor megvenni. You'll be thrilled with that broom, I promise Akkor you. van egy seprűm, amit tudok használni. Nice doing business with you. A feleslegeket ugye kidobálom. Igen. Maradhatnak. Jó, van 5. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct the broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? Ott egy láda még mögöttünk. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special prize. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Nem ezzel fogunk foglalkozni elsőlegesen. Once you beat Imelda's time, be sure to let me know. Hanem ugye megyünk és... Oké, ezt levesszük. Csak megnéztem, hogy milyen együtt. Na, a potifőzővel akarok én most foglalkozni. Igen. És lesz majd egy küldetésünk, hogy vigyünk el. Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. Bizonyos helyre ki. Beállította a seprőt? Be. És akkor ez a seprőnk van most beállítva. Jó. Na, van egy-két terület, például Roxmothban valamiért nem díjazzák a repkedőket, ezért nem is szabad repülni. Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. What can I do for you today? Focus potion. A wise decision. Thank you. Mi volt a másik, hogy vegyük meg mindegyiket. És akkor így meg is vagyunk elvileg. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. I hope to see you again. Farewell for now.
Delivery-t akartam még megcsinálni nálam. Hello there. In the market for potions, are we? Hello, Mr. Pippin. Yes, Még kapunk egy párat. Ne rögjetek meg, ezt most I'd be happy to. Here are the... She's a Feleslegesen beszél annyit. Az a lényeg, hogy ki kéne mennünk a Proxmorsból, minél hamarabb. Revelio. És van egy ilyen, jó. Lower Hogwarts won't miss that encampment of Ramrock's loyalists. My advice when dealing with untoward matters is... Amint a kis térkép fölött úgy is van, eltűnt. Egyből hívhatjuk a söpőt, és akkor mehetünk is. És az a jó repülésben, hogy azt beejtjük egy irányba, akkor meg vagyunk. Értitek? Lehet, hogy egy picit leengedem. Akkor lehet, hogy megállok a You tűznél. can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Incendio. Answer me this! Today, I received a letter thanking me. Hopp, bocs. Még belakadt a lábam valamibe. Revelio. Láttuk valamit, amit lehet, hogy fölvennék, ha már itt vagyok. Egy ládát. Revelio. Revelio. You are most kind. It's like a place right out of a story. Revelio.
ház. That Pippin should have been here by now. Madame Luong, I have a delivery from... Oh, it doesn't matter. Na, ragudjatok meg, de... Why? Here... You'll not drink it. Seems simple. Igyam meg az egyiket, csak azért, hogy lássa, hogy amúgy hat. It seems to have worked. If the... I'll not... What do you have? What are we looking for today? Nem veszek tőled most semmit, szerintem. De eladni lehet. This will do just fine. Thank you. Jó, ami jó, azt nem adom el. Jó. Thank you for stopping in. Cserélhetek kis ruházatot. Igen. Nem. Igen. Igen. Nem. Nem. Collectible. Igen. Felfedeztem a tüzet? Nem, még nem. Akkor miatt elmennénk, felfedezzük a tüzet. Oh, here's a pleasant surprise. Revelio. Igen. Megnézzük itt mi van. Revelio. Accio. Levioso. Incendio. Lehet, hogy ide feleslegesen jöttem, mert ezt még nem tudom elkezdeni. Vagy nem? Revelio. Ki kellett nyitnom a szememet. Jó, megyünk, megtanuljuk a Na, megyünk vízi professzorhoz. Not sure how I'd fare in a little place like this. Itt meg akarom nézni. Revelio.
ez is le van zárva, úgyhogy az nem jön szóba. Szálljunk le. Ez is zárva van. Jó, menjünk vissza a Roxorba. És csináljuk meg ezt a spellt, úgy vicces, hogy 6-os spell, aztán milyen szinten vagyunk. Ez a ruha, ez maradhat. És akkor kaptunk ide egy újabb ilyen fogantyút, ami ez. Őszinte legyek, nekem még mindig ezt tetszik, most ennél a karakternél a legjobban. Mindjárt kiderül, hogy hol leszünk. Na, ragudjatok meg egy kicsit. El vagyok zsibbadva. Na, holnap majd valószínűleg amúgy több időnk lesz folytatni. Most is játszottunk egy... Hát durván játszottunk egy 6 órát, mit szóltok hozzá. Még ezt a küldetést amúgy be akarom fejezni, meg ilyenek. Revelia. Most aggatom úgyis a játék, úgy érzem. Emlékeztek, amit mondtam nektek 3-tról? Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Meg volt a 3, oda vissza. Kétszer oda, egyszer vissza. Értek. 3-szor el kell menni előtte. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard! I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Ezt a 3 spell ágat. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Okay, bye-bye.
arra gondoltam. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Revelio. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Some of us are trying to Yes, Professor. Revelio. Igen, mint tudjátok, a szükségszobájába, vagy az elrejtett tárgyak szobájába, hogy pontosabbak legyünk, elég sok mindent elraktároztak. Leviószázom. Mármint nem leviószázom, akkor Revelio. Here. Lehet, még azt is megnézném ott. Hopp, füstöm. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Revelio. No, not... I'm not helpful, you worthless pile of tin! Revelio. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Here. Valahogy át lehet menni. Revelio. Leviosa. Várjál, nem is ez kéne. Accio. Leviosa. Accio. Leviosa. Elérjük vajon a... Accio. Revelio. Accio.
Leviosa. Here. Leviosa. Incendio. Ezt próbálom meg eltüntetni vajon? Revelio. Mindegy, akkor az ott marad. Viszont lehet, hogy ezt tudom tovább magammal már. I hope that house elf can find us in here. Nem? Ez eddig jön? Összekerül, vagy? Jó, az ott marad. Revelio. Hogy azt se tudom onnan levenni igazából. De akkor ezek ott maradnak. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. You've given yourself quite a canvas to work with. Majd a szoba alapból a kapott szoba, és csak utána változik át rendes szobába. And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Ez egy eléggé szájbarágos küldetés amúgy. Jó, de legalább kaptunk egy pár új köpenyt, amiből a fele kuka. Az egy amúgy eléggé jó. Itt láthatjátok, van benne egy ilyen N-bus 1, ami egy plusz
felszerelés. Viszont elég jó a köpeny, amit kaptunk. Úgyhogy annak boldog vagyok. A többi helyen nem volt ilyen, igaz? Jó. You'll find plenty of items of clothing that need to be added. Nem akarom a csukját fenntartani. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you... Conjuring? Yes. Kapunk még. Hát, még azt hiszem legalább 2 percet tudunk kapni. Ami ilyen. Very good. When you should... Jó, ez most hagyugorjam át, légy szíves. Mondom, ez ilyen szájbarágós cucc. Van egy potifőző állványunk, ami nyilván ez. És nemes egyszerűséggel behelyezik ide. Van egy... Nem ez... Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Tudom, mire jó, hogy kihelyezzük, hogy ki legyen helyezve. Ezekkel most még annyira nem foglalkozom. Deke will be here. Deke hasn't seen this many plants here before. Pedig a focus potion. I'm ready for the next lesson, Professor. Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. What? Jó. Dekorációkat helyezzek le. Fal dekorációt helyezzek le. Ezzel tudom megcsinálni a ságát. Elég lesz. Könyveket fogok lehelyezni. Floor dekoráció. Deke cannot believe how many beasts you have here.
valamit. Good work. Shall we move on? Deke hasn't seen this many plants here before. Deke thinks you should be proud of... I've come. Let's get... Jó. Azt hiszem az utolsó. Just aim your... Helyezzük ki. Any conjured item and perform the... Ezzel annyit tudunk tenni. Nem ezt akartam, igen. Igen. Három dolgot is fog csinálni. Megváltoztatjuk a színét. Megváltoztatjuk a méretét. Megváltoztatjuk a stílusát. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Believe how many beasts you have here. Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Deke hasn't seen this many plants here before. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambiance. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. Igen, és akkor besötétítettünk. Azokat onnan az útból el fogjuk rakni. Fotipőző állványokat, meg ilyenek. Now... Kaptunk oda még egy szobát oda oldalra. És valószínűleg oda fogom beállítani ezeket a...
van ennek az eleje? És ide tudok menni? Ja. Ne akard az igazságot. Focus Potionunk megvan. Most meg kéne néznünk a küldetést. Sebastiannal kell beszélnünk. A Maxima, illetve Endurance Potion-t kell még csinálni. Az Endurance Potionhöz kell még ilyen, a Maxima Potionhöz még kell olyan, tehát mind a kettőt át kell mennünk a boltba. Most ha jól emlékszem, akkor már a... ja igen, ezeket törlöm. Máshogy fogom beállítani a skilleket, egyelőre ezt, meg ezt beállítjuk, aztán majd meglátjuk. Mit? Először ide fogunk menni, aztán oda fogunk menni. Mindjárt jövök, srácok! Does it get any more cozy than Hogsmeade? Itt vagyok. Na, tehát a Maxima Potion kell, amihez egy Latin Juice kell. Nem tudom, hogy az a potifőzősnél van. Welcome. Do you let me know if I can be of any assistance at all? Ja, igen, leadjuk a I küldetést. delivered the potions to Fatima Luang. Very Nothing to worry. glad to hear it. And thank you again. It was a pleasure doing business. Likewise. By the way, I found... Is this? You... What can I do for you today? Kell ilyen. A wise decision. Thank you. Maxima Potionhoz.
Most nem látom, hogy miből áll. I hope to see you again. Farewell for now. Ez volt a Maxima Potion ma meg tudjuk csinálni, a Focus Potion meg tudjuk csinálni, az Endurance Potionhöz pedig S-Winget kell. What can I do for you today? S-Winges. A wise decision. Thank you. És lehet, hogy eladom a cuccokat. Lehet, I hope to see you again. Farewell for now. Hogy meglátogatom barátunkat. Valahol itt volt a szélén, itt is van. Ah, it's always nice to see a familiar face. Nothing like finding just the right thing, is there? Nothing like finding just the right thing. Megvettük. Itt az összeset meg fogjuk majd venni. Ezt a szükségszobájába tudjuk majd rakosgatni, tudjátok, és akkor jó, ha megvan már előre. Hogwarts map. Szükségszobája. Ja, amúgy őszintén itt fogunk lakni. Tehát, hogy ez olyan eldöntetendő, mint a egyszer egy. Emiatt be kéne állítanom ezt a lerakható dolgot. Jó. Endurance. Várjatok, majd innen ki kell pakolnom. Nyilván ezzel fogok. Most működik rendesen, jó van. Valószínűleg azért nem működött, mert a másik cucc is a kezemben volt. Legalábbis a pályán között volt, és nem engedte a biottáját. De csak munkáltatnak. Kör miatt nem engeded mi? Most vagytok egy vonalba, jó? Növényes. Ezeket így egymás mellé szeretném rakni.
vagy? Hol vagy? Ott vagy. Így vagy vele egy vonalba, azt is írta. Megint ott tudjuk el. Szituációkban kell használnom, tehát hogy szép óvatosan velük. Sejtettem, hogy a packot el kell onnan tüntetni. Tenni? Itt annyi van, nem? Itt annyi van, ott is jó van. Igazából annak most nincs értelme. Hát annyiban van értelme, hogy ide is lesz tenni. És külön... nem. Jó, az a lényeg, hogy ide akkor már bármit tudok ültetni. Amúgy lehet, hogy ott lesz az ültető rész, és itt lesz majd a potifőző rész, még ezt nem vagyok benne biztos. De most ezt itt eltüntetjük. Nem úgy van valami, vagy ezt csak leraktam, hogy írjon magának, jó van akkor. Ezeket harc közben kéne használni, kivéve a Focus Potion-t. Úgyhogy kimegyünk a World Map-re. És nekem az kéne. Az kell, mert az egy challenge, és szerintem challenge közben is tudom ezeket a potion-öket használni, és akkor már igazából 2-t egy csapásra. Nem hagyjatok békén. Potatoes! Explosive! Attack of some sort? Plans must be carefully... Oh, I shall enjoy this. Incendio! That's that woman, isn't it? One. Exploso! I plan to make quick work of you. You want Incendio! Potato! Exploso! Slippery as a kelpie, they say you are. Egyet. Úgy jó, hogy arra rámentünk, mert na, itt annyi a lényeg, srácok, hogy sötét varázsolni fogunk.
to make this too easy for me. Agile thing, aren't you? You've made a great mistake. I've never seen such magic. Petrificus totalis! Stop that! Get yourself back! You manipulated me. Petrificus You're totalis! up for this. The darkness will swallow you up! Petrificus totalis! I'm just... You're the one who released Treadwell, aren't you? That was a mistake, friend. Wait till Sebastian hears about this. An Ashwinder. Someone up for a bit of darling, are we? What? You will suffer. At your service. Your little magic tricks won't distract. Don't have time for this. I shall avenge your death. Yeah, you. You've been paying attention in defense against the dark arts. I won't. Gyorsan el is rakjuk, hogy ne, hogy vetmérbe nyomjam bármit. I'll have taken your life. Is that all they're teaching in school? Quite conductive, aren't we? Some more. Knew you were still hanging. Exposure! You're easier to stop. I shall end you. Incendio! You're going to regret that. You want an intruder! How can I help? How nice of you to stop by. Incendio! Dagger! Exploso! Incendio! Hogyan beleszólnak? No, that's better. Incendio! I've been fighting since before you were born. You explain That was unimpressive. You're going to regret that. Oj! Na jó, egyet átállt. Pity. Right. Ketten maradtak? Ó, így nem lett meg. Mindegy. Negyedik wave.
close one. Final wave. Another. Expulso! You use the brains of a troll, you expulso! How nice of you to stop. As if you confess the likes of me. Expulso! Expulso! You pay for that. Expulso! I'll snap that warden and your neck. Expulso! That's proper feeble, that is! And in the clouds, Nem this tudom, one! mi történt. And Volt it's just... mindenféleképpen nagy Ah, you seem tired. Expulso! Ha! Stupendous. You're making this too easy. Imperial! When I put expulso! Ha ha! Better luck next time! Aha! Back for more. Easily done. You look tired. I've got a stop! You can't stop us. Expulso! Not quite. Expulso! You'll be sorry you did that. Tudod mit, nagy ember? Gyere és You don't believe you can defeat me, do you? nem ezt akartam, de I'm less human to worry about. I'll bury you in the deepest vault. I won't rest. You've one less follower, Ranrock. Hú! De kaptunk egy új maszkot. Hú! Ez fájt. Fárasztó volt. Ne haragudjatok meg egy kicsit. Na, kaptunk dolgokat. Biztos vagyok benne. Mint például egy új maszkot. Így van. Meg biztos... Itt nem kaptunk? De kaptunk.
kaptunk. Méghozzá itt egy felsőt, ami... Mit tudom én, szerintem ez. Éppen ezen gondolkodom, hogy úgy nem rossz, hogy legalább valami. Revelio. Pók. Kerestünk kéne egy olyan ellenfelet, mondjuk egy kempet. Who lived here, I wonder? Például szerintem az ott. És itt kéne használnunk ezeket a focus potion, Quiet as a mouse round here. endurance Say I potion. might. Potato! What's that? I haven't even had the turn yet! You turned that in first year, did ya? Conductor! That's just the beginning. Is that the... Release me! You just wait till I come down. De az meg lett. Használni kéne ugye a maxima. Oh, what's the light out of your eyes? Petrificus totalis! What shall you do now? You'll feel that Petrificus totalis! Get yourself out of that one! Finito! Petrificus totalis! Damn you! Petrificus totalis! Petrificus totalis! Nobody'll believe I defeated an Ashwinder by myself. Revelio. Most nem értem, mert használtuk cuccot, de mégsem adta be. Jó, ha nem a... Szóval most nem, hogy is hívják, hogy csak furcsálom. Csak így akkor most kidobtam a potion-öket. Maxima. Egy-kettőt egyszerre kéne. Na jó, majd akkor visszatérünk erre a küldetésre. Nem sokára lépek, srácok. Fingo. Szerintem Hogwarts. És ide megyek. Ezt szerintem még meghallgatom itt Sebastiant. Aztán szerintem utána bontom a live-ot, és holnap lehetséges, hogy folytatni fogjuk. How nice to see you, my young friend. Tetszik ez róla, az igazság. Over here. Itt vagyok fél órán. Ilyenkor felveszem ezeket, hogy mégiscsak lássák, hogy kikkel van dolguk. Hopp, itt van valami még. Pizsama. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course.
Scribner tried to give me detention, but I have ways out. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something... Understood. This way. There's a secret passage just here. It's well disguised. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. Revelio. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Revelio. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to... A proper magical education ought to... My thoughts a spell like Confringo. To be fair, but you should... It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Lépni előtte. De legalább megvan a következő varázslatunk, amire valószínűleg rakni You're getting it. Pontot is. Ready to actually try it out? Mert ha jól emlékszem, ez is egy 10-es spell. Stick to the targets though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Nice work. How's it? That's it. I think I've got it. Well done. Na és nyomunk egy eszképet. Talent. És nem emlékszem, hogy ez Confirgo. Ja, ez az. Erre fogok kapni. Dark Arts. Erre nem kell most raknom. Core. Erre rakok. Erre is rakok. Hát az az igazság, hogy nem nagyon használom azt, hogy felemelkedjenek. Erre a lopakodásra mindenféleképpen rakok, és akkor még maradt skill. Másik
lenne még tetszene is. Amúgy körbenézhetünk sapkaügyileg. Ja. Ez a kemény kalap nem az ő divatja. Ja, tényleg megkaptuk ezt a postás sapkát. Jó, és nézzük meg akkor a... Igen, beszélnünk kell vele szerintem. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there. But he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please, I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend.
Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Kicsit marcos a gyerek. Ja, kicsit. Azt akartam megnézni, hogy milyen... nem tudom, hogy mit kellett volna csinálnom, hogy őszinte legyek. De mindegy. Itt van egy ilyenem, amit meg tudok csinálni, erre meg majd valószínűleg rákeresek az interneten. Rögtön kaptam is egy küldetést. Professzor Fiktől. Azt akartam megnézni, hogy ezek nem sokára elkészülnek. Még egy Highlandon. Ebből még sok kell, ebből még 3 kell, jó. Quest. A main storynál is kapunk egy ilyen... Ja nem, a main storynál kapjuk ezt a jó kis maszkot. Ahhoz még 6 ilyen main story-s küldetést kell megcsinálnunk. Ezzel annyira nem sietek. Mondjuk a maszk az királyul néz ki. Hát... side quest. Ezeket meg csak úgy találjuk. Jó. Combatnál meg. Ha dolgokat elintéztem, akkor ez nagyon jól néz ki. Tehát akkor már van egy sisakom is. Most azt akarom megnézni, hogy Protection Ambulance. Ezt akartam az előzőleg megnézni, csak ezt le akarom most venni. Ez egy ilyen szoknyás cucc. Nekem annyira nem jön át. Már van egy ilyenünk is, az officeros. Ezen kívül van ugye ez, mi ugye nekem nagyon tetszik. Minek ugye megvan ez az alternatívája, de nekem ez jobban hozza. Viszont ez a fekete ruha is nagyon jó hozza. Na mindegy. Valami hasonlót fogunk amúgy kapni. Talenteknél nincs olyan, akkor küldetéseket néztem, ezt mindjárt le fogom írni a Ghost of War Live, hogy majd későbbiekben megnézzem. Jó, valószínűleg ezt a Map Chambert fogjuk megnézni legközelebb. Főküldetésre haladjunk, tudjátok, hogy van ez. Másunk itt nincs. Igen. Oké. Még van valami? Ja, igen. Jó. Akkor mentsünk egyet. Jó. Na, srácok, ha akarjátok, akkor nem tudom, hogy mennyire lesz valószínű, de lehetséges, hogy holnap folytatjuk. Ha tetszett ez a 2 live, amit egymás után letoltam, akkor nyomjatok rá egy lájkot, vagy iratkozzatok fel, ha esetleg még nem, meg hasonlók, tudjátok a szokásos. Ha nem akartok lemaradni, akkor nyomjatok be egy csengőt is. Semmi sem kötelező, de jól esik. Na jó, sziasztok!